Nézzőtöz, ne ordibálj. Mert aztán itt balesetet fog csinálni. Na. És a világba belenézel, hogy jön valami. Gondolkozzál. De mi van? Mi van? Mi van? Kézifék van. Jó, hát majd kihúzza. Egyébként nem volt behúzva a kézifék egyébként. Nem volt, most be volt, de mikor értem. Szerintük van kézifék. De megnézted, hogy jön-e valami? Nézd. Látsz a másik tükör? Mind a kettőben látsz? Nem szoktam tükröt használni. Hát akkor még állj, még meg kell igazítani. B betű van? Nincs. Alatta már vizes a Most nekem is adjak gázt, ugye? Ad a gáz neki. de azért nem Kerülsz ki a gödröt. Most nagyon hülyéskedj már, Laci, először vezet, és ne ő. Először vezet, ne beszélj a réget. Jó, le fogok fektetni. És a kéziféket húzd el. Az be kell. Hát De és akkor úgy indulsz, hogy ugye engededés. csak nagyon vigyázz, hogy jó lefologott, hogyha lámpásnál följön. Remeg a hangja. Na, ha ezzel mehet. Most talán mehet. Most mehet. Kéziféket Falább. Jó van, maradj már nyugton, akkor szállj. Szóval, igen, szállj ki. A sárga után mehet. A második sárga után. Miért fullad le? Ilyet nem láttam, ilyen Miért balfasz. fullad le? Miért fullad le? Hát mert nem engedik Azért... Mi a baj? Nyomd egy kicsit jobban a gázt. Nyomd egy kicsit. Csak hátra, ne gurulj be! Jézusom! Mit csinálsz? Nehogy hátra. Jobban a gáz, nyomd egy kicsit, jobban, nyomd a gázt, és ezt meg engedd ki a kéziféket. Jó, de nem most engedjek Engedd ki a féket! Teljesen hülye vagy? Én ezt nem tudom, itt elindulni. Jó, most maradj egy picit nyugton. Na, nyomd a gázt! Engedj már el, mert most az nem jó. Jó, vigyázz ezt a biciklist el, ne ülj. Jön a busz. Jó, a busz az itt megáll. De egyesbe engedd ki a kéziféket, és egy picit majd nagyobb gáz. Nagyobb gáz? Örjöngve lőj ki. Ez itt nem fog bolondulni mögöttem. Bolondul. Inkább ő bolonduljon meg, mint hogy te. Miért nem kerül ki? Ha? Lehet, hogy szegény nem tud. De miért nem tud kikerülni? Na. Ne törődj, te most ez azon ne törődj. Nem nyomod eléggé a gázt, Viki, majd nyomd jobban. De én itt fogok a holnapig lenni, nem tud kikerülni. Nyugodj már meg, nyugodj meg. Majd kikerül, ráújt a dologra. Na most... De miért robban le? De nem nyomod a gázt! Benzin van benne. Nyomd a gázt! Nyom, és most Engedd azt a féket ki! Vigyázz! Nem most